mi scrivete, no? Posso c'è via dai, molto morbido. Gyertek a fejeddel. Nem baj, fiam, 8 éves vagy. 7. Van már. 7-es. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Imre. Happy birthday to you. 1, 2, 3. Fújj el, fújj el, fújj el, fújj el, fújj el. Bravo! Thanks. Köszönöm. Na, szép volt, babám? Jó volt? Kis lájtos valami. Hé, ugye milyen szép? Jól csináltam! Tök szép! Nagyon szép! Engedj el a kezed! Anyád, ez még ide még mi van írva? Imre 7 éves, A hazájó, megcsináltam. Ügyes voltunk? igen. Hé, hova mész? Ide jövök ahol. Jaj, de helyes! Igen, nagyon szép. Imre 7 éves Tunéziában. Hogy van, fel? De mi ez a Joyer Anniversary? Valaki, azt mondja, János csinálta a séf. Nem kell most kivenni Szerintem aki csinálta neki, igen. Aha. Na, tessék, vágd föl, drágám. Kezd el. Én fogom. Az János. De nekem mindig a szülinapot veszem. Én vágom föl. Valahova, az hagyd rajta a marcipán. Valahol kezd meg a vágás. Majd azt anya elkezdi, tovább folytatja. Jó, ügyes vagy. Várjál. Segítsen, apa? Nem kalapom. Picikét Csak itt besegítek. vág le így. Picikét besegítek itt, jó? Meg iszikra kell. Kinek adjuk az elsőt? Anyának. Anyának, jó. Szépen, lassan. Aha. Ügyes. De jó. Köszönjük. Na. Adunk rá izéknek. Csak kinek adjuk? És ezt kinek adod? Nem azt, már neked van mellé. Körülben vágja. Nem úgy. Mindegy, hagyjad, hadd csináljam. Azt szerintem ananász vagy alma. Annak adom a kinek Hallod? Anya, azt a 3 dinát szétoztam közöttük, aki énekel? Melyik volt az? Én is postálom. Kell. Melyik Kik volt az? voltak azok? Hagyjad. Kik énekeltek? Hagyjad. Kik voltak azok? Magadnak is vágják néha.
osztják. Várj a fiam. Ezt én nagyon megyek. Nagyon finom. Én még kanyarítottam. Igen. Messze nekem születésnap, meg nagyszobálat, tortával. Hogy van, fogyozni jötték ki? Nem jött össze. Annak. Velünk összejöttél, nem jött össze. Holnap meg az én születésnapom lesz, holnap utána. Tartsd! Thank you very much! Ő volt a ség. Mondd meg, köszönöm, mondok sukrám, adom. Pont sikerült. Ő a séf. Igen? Ő csinálta. Neki fizettünk, ő mondta, hogy mekkora lesz. Hát ez tényleg jó. Én nem ünnepeltem ki a születésnapot. Anyu is ünnepelte ki, hoztak neki a szállást, meg ilyen kicsit kis izét. Tortát. Na jó, lezárom, jó? Megyünk.